Ha a reklám tisztán animáció, vagyis nincsenek benne igazi élő szereplők, akkor egy rakásgond lekerül a reklámalkotók válláról, és minden bizonnyal olcsóbb is. Nem kell például Palma de Mallorcán forgatni. Vagy mondjuk lehet gusztustalan dolgokra való cuccot reklámozni, anélkül, hogy óhatatlanul elképzeljük a filmben szereplő valódi személyt a gusztustalanság hordozójaként. Összegezve, plusz költség nélkül szárnyalhat szabadon a kreatív fantáziája. Hát kell ennél több? Ez itt a Reklámkritika blog, én Gerév János vagyok, és megtekintjük azt, amiről most itt beszélgetni fogunk. Mi fáj, Feri? A fejem. Ne légy fakír, Feri, vedd be a Flektor Dolórapidot. Ne légy mindig fakír, mondtam már. Gyors és hatékony fájdalomcsillapítás a Flektor Dolórapiddal. A kockázatokról és mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Bizony kell. Például fantázia. Az itt reklámozandó szer egy fejfájás csillapító készítmény, erre kellett kitalálni valami előtte-utána helyzetet. Tulajdonképpen az ötlet nem rossz, miszerint a Feri voltaképp fakírkodik, vagyis önként viseli a kínt, mintsem, hogy bevegye a megoldást. Nekem viszont mindig az a bajom, hogy az ötlethez tartozó megvalósítás nem konzisztens, azaz nem belső ellentmondásmentes. Nagyon sok filmmel, sorozattal is így vagyok, és szoktam dühöngeni emiatt. Például egy jövőbeli szuper űrhajóban miért az a konfliktus, hogy kimenjen be a hajtómű veszélyes közelségébe megjavítani azt, amikor tökre elvárna az ember, hogy egy ilyen jövőbeli csodatechnika esetében azért már tartozik egy-két robot is a hajó szerszámkészletéhez. Na ilyesmik. Akkor minek nézem? Nem tudom. Ráadásul a szóban forgó reklám egy kis könnyed, vicces rajzfilmecske, ahol maga a történet 10 másodperc, a többi a termékismertetés. Mi fáj, Feri? A fejem. Egy kedves házaspár fekszik este az ágyukban, ahol a nagybajuszú, nagyszakálú Feri úgy érzi, mintha satuba volna szorítva a feje, és egy szöges ágyon ülne, mint egy fakír, úgy fáj neki. Rá is kérdez a felesége, hogy mi fáj, Feri? Feri bevallja, a feje fáj. A felesége megfedi, ne légy fakír, Feri, vedd be a terméket. Feri beveszi, és békésen mindketten álomba szenderülnek. Termékismertetés. Gyors és hatékony fájdalomcsillapítás a Flektor Dolórapiddal. Már bocsáss meg, de mi a baj ezzel? Ez semmi, mindössze 10 másodpercről van szó. Az átlagnéző számára nyilván a fakír látványa érzékletesen felvillantja a fájdalom fogalmát, ami most elmúlik, ha beveszi a bevedendőt. Ennyi. Nem fog azon elgondolkodni, aki fakírkodik, az éppen, hogy nem kínzó fájdalmat érez, hanem különböző technikákkal a trükkről az önhipnózisig kivédi azt. Tehát nem mazoista. Feri akkor fakírkodna, ha mosolyogna a kínzó fejfájás alatt, és így persze nem is jönne le, éppen ez van neki. Ne légy fakír, Feri, vedd be a Flektor Dolórapidot. Ne légy mindig fakír, mondtam már. Na jó, de úgy is lehetne érteni, nem vagy te fakír, Feri, hogy elviseld ezt a fájdalmat. Hát ne fakírkodj, nem fog ez neked menni. Ugyan, vedd már be inkább ezt a szert, ne próbálkozz tovább. Na ugye, tudsz te jó indulatúan is hozzáállni egy reklámhoz. Mit kekeckedsz folyton? Na jó, de miért mondja azt az asszony, ne légy mindig fakír, mondtam már. Ergo a Feri folyton ezt csinálja, folyton fáj a feje, és folyton nem veszi be a terméket, vagyis tényleg olyan, mintha fakírnak készülne, és most gyakorol. Ez a mutatványa. Nem annyira látványos, mint a szöges ágy, karriert valószínűleg nem futna be ezzel a számmal, de hát vélhetőleg nem is ez a célja, inkább önmaga előtt akar valami komolyat felmutatni, hogy igenis el tud érni egy nehezen megvalósítható álmot. Például képes zokszó nélkül tűrni egy nagyon komoly fájdalmat, mint egy fakír. De akkor miért nem beszéli ezt meg az asszonnyal? És miért adja fel mindig és veszi be a terméket? Nyilván gyenge akaratú még Feri, de szerintem előbb-utóbb sikerülni fog, te is drukkolj Ferinek. Hely, de messze jutottam egy egyszerű, mindenki által amúgy nem zavaró, és pusztán a fájdalom fogalmát felidézni hivatott szimbolikától. Hát hülye vagyok, na. Ez az egész immáron csaknem 1000 írás tartalmazó blog ettől a hülyeségtől indítatva íródott. Ha mégis olvasod, az a te bajod. Ne légy fakír, Feri, vedd be a Flektor Dolórapidot.
De ha már szimbolika, ha már bevette azt a nyomorult terméket, akkor miért nem múlt el a szöges ágy is azzal a 2 lángoló kandeláberrel, vagy mi a fenével együtt? Miért? Megint nem érted? Most lett igazán fakír Feriből, a szer hatására nyugodtan aludhat a szöges ágyon, és a fejfájáson nem fog fájni neki. Na de akkor valójában nem is múlt el a fejfájása, csak el lett nyomva? Tüneti kezelés? Bizony, lám ez a jó reklám még a gyógyszer hatásmechanizmusába is belátást enged. Ezek szerint például az asszony, aki szintén ott fekszik Feri mellett a szöges ágyon, már gyakorlott fakír, neki is nagyon fájott valamije, de neki már nem szükséges semmit bevennie ahhoz, hogy ne érezzen semmiféle fájdalmat, ugye? De akkor miért nem engedi szegény Ferit gyakorolni, könyörgöm? Ne légy fakír, Feri, vedd be a Flektor Dolórapidot. Ne légy mindig fakír, mondtam már. Gyors és hatékony fájdalomcsillapítás a Flektor Dolórapiddal. A kockázatokról és mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát gyógyszerészét.